Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok! Itt vagyunk újra, és egy olyan márkából hoztunk két modellt, amelyek szerintem nem is kaphatóak Magyarországon, meg nem is tudom mikor voltak kaphatóak. Annó kaphatóak voltunk. Volt egy kereskedőnél, nem? Vagy nem, volt importőr is? Mi majdnem vettük, szóval nekünk volt megrendelve sarád. Tényleg? Vagy mi? Applause. Igen, applause. Azért vannak itt a kocsik, mert öcsémnek ez a becsípődés, ez a Daihatsu márka, és ugye az egyik autó az övé. Ők ugye az olajsárival ilyennel is versenyeznek a 24 órás megbízhatósági rendezvényen Nyirádon. Most miért? Kultúráltan fogalmaztam. Ne magasztoljuk túl. Hát megbízhatósági, pont ezért nem mondtam versenynek. Jó. A Sharáddal fogunk kezdeni, ami jó sok motorválasztékban volt, és egyébként az érdekes, hogy ez az autó Japánban ugyanaz az éra volt, mint például ugye a Tavria Samarakor, tehát ez a 80-as évek vége, 90-es évek eleje, tehát az a japánok egyel arrébb voltak, mint az oroszok már. Hát ott már azt hiszem 16 szelep volt a menő, nem konkrétan a karburátor. Igen. Ez ugye az ilyen 90 lóerő környéke, ha jól tudom. Igen. A papíron 82 a forgalmi szerint, de én is úgy emlékeztem, hogy ezek 90 lovasok voltak, hogy vezették be annó ezeket, azt nem tudom. Meg hát azért a japán és az európai számozás, meg méretezés között ott mindig voltak ilyen anomáliák. Sőt, ebből még volt a 1 literes, 3 hengeres GT Turbo. Hát meg volt a dízel, ugye az volt a fogyasztásbajnok. Nekem a legjobb barátom, aki 20 éves koromban meghalt, talán régen mondtam másik adásban, nekik volt, az anyukája járt ilyennel, a dízellel valami, igen, 3,2-vel jártunk vele, amikor mentünk valahova. Tehát nagyon furcsa. Hát de szerintem ez az 1.3-as 16 szerpes is alig fogyaszt. Igen, és ültem a 1 liter turbóba is, mert azt meg apuhoz hozták be egyszer a szervizbe valaki, tehát hogy pont ezekben nem ültem. Tehát dízelben is ültem, meg a legerősebben is ültem, ilyenben nem ültem sose. Na. Egyébként nagyon jó kis autó volt ez annó, és egyébként elég sok futkározik még az utakon belőle, ami nekem tök meglepő, főleg azért, hogy 2000-ig gyártották, tehát ezek nem mai csirkék. Jánosnak van kötődése, neked bármi kötődésed, azon kívül, hogy volt megrendelve sarád? Volt, nem, applause, igen. Igen, aztán végül Honda Civic lett belőle, úgyhogy végül nem jutottunk el az átvételig, de megszívottátok a kereskedőt, szegény behozta, és rajta hagytátok? Sorba kellett állni azért is annó, tehát hogy nem volt ez ilyen. De tudom, hogy akkor tehát ezek nagyon-nagyon jó autónak számítottak, és hát a megbízhatóságra ennyi idő után még mindig itt vannak, úgyhogy azért szerintem van, amelyik napi használatban van. Tehát ehelyett volt a Yaris Verzo? Nem, ehelyett egy Civic volt, egy Sedan Civic. Ja, és utána jött a Yaris Verzo. Utána egy Fiat Brava, és aztán a Yaris Verzo. Az a mai napig nem hiszem el, hogy Walter Csaba Yaris Verzo-val csapatta. Ja. Benne a ruhák. Volt olyan kemény. Na, volt. de hát akkor a Sharáddal fogunk indulni, nézzük meg, hogy ki az, akinek lehetősége van először megjáratni. Egy köröket fogunk velük menni. János, ki kezdje? Én megyek szívesen, ha már van tapasztalat. Ugye? Kapcsolódás, tapasztalat, 20 évvel ezelőtt. Nézzük meg, hogy mit tudsz. Memóriád a régi, emlékszem mindenre. Igen, egyébként azt kell mondanom, hogy... ez elfelejthetetlen ez a kormány. Hogy igen, ez az íves. Azt kell mondanom, hogy a formavilággal semmi baj nincs. Szerintem teljesen rendben van. Hát meg ezek marha megbízható kocsik voltak. Igen. Mint az akkori összes japán. Hát ugye ennek a márkatársa, vagy hát hogy mondjam, kortársa volt a Swift 1. Igen. És azért azok is egy szétrughatatlan. A világból. Hát ez a váltókör is pont olyan, mint az akkori Corollába. Igen. Tehát ugye még ez a műanyag is rajta. Ez még nem made in China. Akkor egy kör, ugye? Egy kör. Egy, de milyen? Egy, de az legyen kemény. Nem, ez túl pici volt. Nincsen súly. Igen, ez túl pici volt, mi azért nem néztük ezt. Mert családinak még lépcsősátú verzióban sem volt annyira erős. Igen, tehát muszáj volt a nagyobbat nézni. És helyette lett nekünk egy Sedan Civic 91-es 1.616V 4WD. Azért ott a lakótelepen erős voltál? Az nagyon vagány volt. Legurultál az első Meki elé, a régi Posta utcába, akkor ottan megjött a sajnos hambi. Akkor én még, ha gurultam, akkor vittek.
Figyelj, a súlya miatt én nem látom ezt annyira kellemetlennek, sőt. A mai kis autók helyébe félnék azért. Én picit én is, ugye az 1 liter turbók helyébe? Hát azért azt talán nem, de... Olyan nagy benne a Jani, nem? Mintha meghízott volna ez alatt a kör alatt. Megnőtt Jánosunk. Majd leveszi magáról az autót, ha visszaér. A pupot. Idő 1 perc 00-202. 1 perc 00202, az kérlek szépen egy Peugeot Ion mögött van, és a Nissan Navara, amivel nem voltál hajlandó normálisan menni, az 100500. A 126-os Fiat az 102. Kicsit modernebb érából. 1.4-es Polo az 58.3, tehát ahhoz képest 2 másodperc. De viszont a Samaránál meg a... Hát azoknál, Tavriánál, Samaránál, hát azért fénysebességgel mérföldekkel jobb, mérföldekkel. A Tavriánál 4-jel, a Samaránál 7-tel jobb, tehát hogy ez az éra. A 16 Valve azért az... Igen. Na, figyelj. Megvan ez a motor is? Ja, meg. De azért nem egy ilyen atomháború, meg a tapadás nem túl sok, de... Az összidő az nem erős, az 1.00, de ugye azért a Csabi azt mondta, hogy ha már hasonlítottuk ugye korban a Tavriához, meg a Samarához, az egyiknél 4-jel, a másiknál 7-tel jobb, tehát azért a japánok akkor már kajferek voltak. Igen, de igazából szerintem a motorja sokkal jobb, úgy másba úgy nem éreztem, hogy fog. Dülöngél, meg azt néztük, hogy ahogy jöttél szembe, hogy megnőttél, mintha meghisztál volna, mert olyan nagy vagy benne. Kitöltötted a kocsit. Igen, főleg így kabáton. Nincs akkora hely. Igen. Na, megyek. Menjél. Fék az van rajta, az egy Tavriához képest fordulatszámmérő. Igen. És kellett hozzá a fék? Kell. Hát ott legalább lehet, hogy van egy olyan érzésed, hogy lassú. Maga az információ. A Tavriában ugye azért lett gyors, mert nem lassú. Figyelj, ebben még nem volt benne a japán digitális óra. Igen, ez még a digitális óra előtti. Nagyon kellemesen cicereg. Igen. Olyan az elmúlt években, amikor még volt Genfi autószalon, akkor már annyira nem láttam az elmúlt időszakban Daihatsu márkát, hogy ez még létezik ez a márka? Van ennek még új modellje? Japánban legalább? Gondolom, Japánban ott még van. Igen, csak már Európában. Szerintem Európából vonultak ki úgy. Igen. De ennek pedig a szakértője az öcséd. Hogy... Majd rákérdezünk. Vagy itt bevágjuk a Petit, aki tart egy kis előadást a Daihatsu márkáról. Én nem mertem 5000-nél tovább forgatni, de 6000 valameddig lehetne. Igen? Ja. És van piros zóna, meg minden? Van, minden van. És 5 gang getvibe? Igen. Ó, ez is nagy különbség a Tavria. Csak mondom, a tapadásban szerintem nem sokkal több, mint a Tavria, meg a Samarán szerintem egész jó gumi volt. Azt néztem az egyenesbe, és az Csabinál is látszik, és nál is látszott, hogy ott azért úgy meg tud érkezni normálisan. Mondom, ott kell is fékezni, és van is rajta fék, úgyhogy jó érzés, hogy belassul. Nekem kívülről nem 1 perces időnek tűnik. Tehát nem picit meglepő volt, amikor kimondta Adi az 1 percet. A dülöngér olyan, nem olyan fú. Igen. Halassuk. Az idő 59-255. Mindjárt más. Kerek 1 másodperccel gyorsabb, és így egy Peugeot Iont még megtanít kesztyűbe dudálni, vagy benzinbe dudálni, mondhatjuk így is. És 1/10 van a Yugo GLTX Zastava 55 mögött. Mondjuk az baj. De tudod, az egy ilyen tuning verzió jó, volt. Értem. Vagy hát úgy emlékszem. Csak ott az 55 a lóerőre vonatkozik. Így. Az szomorú? Hát, mondom, szerintem itt a gumi, ha jobb gumi lenne rajta. Helyes bitek van benne, digitális óra, ott van a műszerfalban. Messze, mi? Messze. Leállít? Elfújhatod nyugodtan. ...59-255, ami azt jelenti, hogy
majdnem ezredre pontosan 1 másodperccel gyorsabb, mint a Jani ideje. Egy Peugeot Iont még el tudtál verni, viszont egy Jugó Zastava GTX 55 az előtte van 1 tizeddel. János itt azért köhögött egyet, mert hogy ugye ott az 55 a lóerőre utal. Azt hiszem, azon valami sportosabb gumik Ugyanez, így próbáltam megvédeni a Daihatsu-t is, hogy az meg volt az okosítva. Nekem tetszik ez az autó, nagyon hülyén hangzik, de ugye maga korában is tényleg, hogyha... Mehetsz ezzel haza. Nem, a maga korában, hogyha a Samarával vagy a Tavriával hasonlítjuk össze, akkor ez egy precíziós műszer. Hát. Tehát azért, ahogy a váltója működik, meg tényleg vannak benne műszerek, meg nem így mutatnak a Tavriában, amikor megtankoltam egy másik országból származik. Tehát azért a japánok itt már elég erősen kapizsgatták ezt az autóépítésnek a dolgait, azt gondolom műszaki oldalról, hogy azért ez egy sokkal kifinomultabb berendezés. Úgyhogy nem csoda, hogy ezek sokáig működtek megbízhatóan és szétüthetetlen, ha nem töröd össze. Ugye nyilván azért itt a könnyű súly, meg a mai autók nagyon merev kasznia az még nem volt meg. Hát meg ugye az mindenképpen látszik, hogy azért az akkori lemezek, meg fényezés, meg korrózióvédelem az más volt. Tehát, az hogy más. Azért, nyilván, hát az ajtó vastagságát megnézett, tehát nyilván azért mondom, hogy... A rozsdának könnyebb dolga van, meg kevesebbet kell enni. Igen, meg hát azért ez az autó, ez azért egy ilyen összebújósabb darab, tehát hogy mondjam, itt könnyű menet közben tapenolni? A jobb oldali tükröt simán állítod, nem kell hozzá motor. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Ugorjunk át az Applause-ra, ami ugye 1.616-os, hogyha jól tudom, és ez a 115 lóerő? 105. De sokat 105. Akartam neki adni. És fel lett újítva, meg ami nagyon tetszett, hogy az öcsinek a kommentje, 10 vevé 60 van benne, úgyhogy nyugodtan forgathatjátok. Igen. Hoppá. Az első autóban elmondjuk még azt is, hogy milyen olaj van benne. Mert mindent tud. Azt mondta, hogy új fék, új kuplung. Kajaba a gátlók. Tavaly ősszel felújítva, tehát hogy ő oda csapja most. Nagyon. Meg van ültetve, ha jól tudom, egy kicsit, ugye? Vagy? Igen. Gumi az ültetve van egy kicsit, igen. Igen. Imádja. És nem igazán értem, hogy tényleg a Q-re után, vagy mellé, mert hát ugye ezt nem adta el, igen. Hogy miért kellett még egy Daihatsu ezt? És ezt tudjátok ennek, hogy nyílik a hátulja? Hogy? Hát, hogy ez lépcsős hátónak tűnik, de ez egyben nyílik. 5 ajtós. Ja, Ez 5 ajtós. És belefér minden cucc. Igen, bizony. Az egyébként ötletes. Ugye? Úgy szedán, hogy mégis hatch. Úgy. Szuper. Ez egy fontos info. Ugye a Charad GTT-ből az ülések. Ja, az ülés az annak a kis 1 litereséből van. Hoppá. Oldaltartás, mi az nagyon más? kíváncsi vagyok rá, hogy milyen autónk lehetett volna. Ennyi. Játsszuk le, ki kezd vele. Azért megnéztem volna apukád egy ilyen ültetett rugós Megyek én. Nézzük meg. Ennyire kíváncsi vagy, hogy ilyen autót? Hogyne. De tényleg, itt azért a kapcsolódás. Hogy... Hát ugye? Azért, meg tudod hasonlítani a múlthoz. Hogy az öcsi jól érezze magát, a rajtnál csak tiltáson álljál vele. Hogy... Szigorúan. Tedd le a kereket a talajra. Ilyenkor hogy remeghet a Peti, nem? Nem, ő bolond, szerintem nem. Vagy hát úgy remeg, hogy az idő. Jó időt menjen, igen. Hát mikor megbüntettem, hogy ugye a QR-nél jobbat mentem a 126-os kis Polszkival, ja. az égett a... Rosszul érezte magát. Igen. Veszi a fordulat, mi? Harap! De hova? Figyelj, motoros ablak! Hát? Attól nem lesz gyorsabb. Luxus! Mint most van nálunk egy tesztautó, ami nem árulom a márkáját. Igen. Mész vele egyenesbe, és lehúzod a bal oldali ablakot, akkor nem gyorsul úgy a kocsi. Új autó. Jézus, nem akarom tudni. Vannak ilyen csodák. Vannak már ilyen modern autók? Tele jobbnál jobb bumper stickerekkel a kocsi, és figyelj, egyébként formára egyáltalán nem rossz, sőt. Azt tudom, hogy nagyon büszkék voltak rá, ami 412 literes csomagtere van, ami ebbe a akkori C szegmensbe az egy ilyen űrtechnikának számított, és akkor ezt valószínűleg köszönhető ennek a
4/5 ajtós kivitelnek. Ilyet rajtolt. Igen. Ott maradt a fél gumi. Forgott a kerék, és egy jó másodikkal megtisztelgeti az első kanyarokat. Fél, nem mozog annyira rosszul. Nyilván ugyanúgy bőven a 2000-es évek előtti kategóriában vagyunk. Bár ez egy jó 10 évvel későbbi autó, már kialakításban is, mint a Charade, ha jól tudom. Tehát, hogy azért ez egy sokkal, hát idézőjelben sokkal modernebb technika. Tehát ez a 90-es évek közepétől jött, ha jól emlékszem. Nem rossz ez, János. Oda megy, ahova kell. Mi volt ez az unotá? Várjuk meg akkor időt. Az idő 56-162. Hát azért egy 40 helyen előbbre kell mennem. Dacia Duster 1.2 TCE. Dacia Logan 1.2. Az 1002-es Lada edzőautó, az én 330X szín kézirányítással. Tehát azért érzed a Dacia Logan 1.2. Hát mert 1.2 TCE. Turbo. Focus 1.6 TDCi és a céges Felicia pickup. Az is ennyit ment? Nem, az egy picit lassabb, csak 4/10-del lassabb a Feliciánál. Ennek nem fog örülni a Peti. Jaj, Istenem! Jó, hogy nem vettetek ilyet? Mit? Jó, hogy nem vettetek ilyet? Figyelj, úgy megy, mint az állat. Igen? Igen? Az a köridő nem az látszik. idő nem ezt mutatja. Tehát, a szomorú, hogy 56-100, a Dacia Duster 1.2 TCE-nél egy kicsit jobb, de tudod, az volt az, amelyikből a kipörgésgátlót nem lehetett szervizzel se kivenni. De ennél sokkal szomorúbb, hogy a céges Skoda Felicia pickupnál is csak 3/10-tel gyorsabb, és az Renault Zoe-nál is csak 3/10-del gyorsabb. Pedig az érzés olyan, mintha marhára menne. Üvölt. Hát ezt tudnám mondani. Figyelj, kapar mindenhol szinte, tehát... A rajt az bátoros ugye? volt. Ugye, mondjuk a kuplung az olyan... Pedig új, azt mondta Peti. Most már nem. Egyébként vicces volt. Hát a fék ebbe is inkább ilyen lassító jellegű, tehát ABS szerintem az nem kell bele. Úgyse tudja annyira meg. Az lehetetlen. De egyébként szerintem jó pofa. Érzésre sokkal gyorsabb. Helyes. János. Akkor nézzük meg, hogy van-e még ráérzek erre a gyorsaságra. Van-e még ennél lejjebb? Hát érzésre sokkal gyorsabb, hát nem igazán tudnék. Hát figyelj. Várjál, nézzük már meg, volt egy Evo, nem tudom, rémlik neked, egy ilyen kék Evo. 56 volt, nem? Egyébként tényleg. És ahhoz képest hol vagyunk? Hát annál jobb egy kicsit. Nem, egyébként nem, 54-8 volt az Evo, bocs. 54-8. Figyelj, viszont emlékszel a PT Cruiserre, amikor azt kezdted el, hogy a kabrió nekem kellene, és küldözgetted a kabriókat? Igen. Na, az 4/10-del gyorsabb volt nála. Pedig az sem megy annyira erőgép. Pedig ezen hátsó szárny is van. Igen. Aztán ott volt Brudernek a Lincolnja. Igen. Az is jobb egy 4/10-del. Jó, de az mondjuk nem volt rossz. Az nagy motoros volt. Mondjuk az nagy motoros volt. Mondjuk fújta a vizet orrán, száján. De beparkolt egy Dacia Logan 1.2 és egy Dacia Duster 1.2 közül. Csak az egyik szívó, a másik turbo. Jó, Jani kivégzi. Tehát ő föladja az utolsó kenetet. No, érzésre gyorsabb volt. Azt hittem, hogy itt de ez csak a hangok lehet. Iszonyat gyorsan körbe vágtatunk. Hát ebből az iszonyat lett csak. Azért, amikor azt érzed egy ilyen 56-os körre, hogy iszonyat gyors, utána nehéz lett 46-ost menni, nem? akkor összecsúsznak a csillagok szembe? Ilyen finom ilyen kattanásokat hallok belőle. Nem spórolja el. Nem, ő rá attól tartok ilyenkor, csak mindig az ilyen idősebb járgányoknál, hogy igen, tehát, hogy... Én is. Akkor látod, hogy félig szét van rohadva, hogy vajon mikor szakad ki a torony? Figyelj, ez egy jó kör volt, na. Az idő 55-125. Hoppá. Előbb te mentél egy másodperccel gyorsabbat, most ő.
55-125, előbbre jöttünk 20 helyet. Lehet, hogy én az öcséd autóját jobban tisztelem. Lehet. Na most kérlek szépen, Ford EcoSport 1 liter 125 lovas EcoBoost, annál 1/10-del lassabb, és ilyen 1.2-es Peugeot 301, 1.2-es Renault Twingo. Figyelj, ez teljesen elfogadható, igen, az én olvasatomban. És sajnos így már megközelítette a korábban említett Evo 6-os. Azért mondom, hogy Evo 6 ilyet tud majdnem. Majdnem büntettem a öcsédet. Ilyen tényleg ilyen kisgyereki mosollyal veszi fel, hogy mész, majdnem kiszóltam. Majdnem olyan gyors, mint a Felicia pickup. Nem, most egy gyorsabb. Előbb a Csabi volt 1 másodperccel gyorsabb kereken, most te voltál 1 másodperccel gyorsabb, igen. És ezt az 1-2 szívó kupát, ezt tudtad megverni. Tehát az 1-6 szívóval? Igen, 301, 1-2 Peugeotból, Twingo 1-2, Captur 1-2, itt belecsúszott itt egy Hyundai i40 2 liter, mondjuk. Azért mondom, ez már elfogadható. És Ford EcoSport 1 liter EcoBoost 125 lóval majdnem meg a... Ez egy adja, ez jó idő. Vagy na, élmény, jó? De egyébként azt vettem észre, pont figyeltem, hogy miért van benne, tényleg olyan érzésed van, mintha haladnál, hogy a motor gyönyörűen szól bent, de hogy igazából nem megy. Tehát, és mivel nem látod a műszereket, már az is tele van mindennel ragaszgatva, fogalmad sincs, hogy mennyivel, és így néztem, hogy ja jó, nem megyünk semennyivel se. Tapadás is sok van rajta, tehát gumira is költhetne egyszer az életbe, és akkor már úgy összeállna a kép, de gyakorlatilag... Peti, majd amikor nézed ezt a műsort, a Kovács az ott rög a kamera mögött, de ilyen hangosan, tehát Peti bele is hallatszik. Úgyhogy, de ugye úgy feelingre az, hogy most nagyon megy. A motor, de közben úgy nem halad. Tehát, hogy... Ez biztonságos, szerintem ez jó az öcsédnek. Meg a fiataloknak. Azt hiszik, hogy most... Hogy kemény vagyok, de nem. Szakadgatja. Annyira biztos tud vezetni, nem? Hogy annál 90-nél, aminál 160-nak hiszi, most tök mindegy. A Sárád esetében a rajt után mindkét pilóta szinte ugyanakkor vált fel, és a 0-60-as gyorsulási értékünk is hasonló. Csabi ér el mégis gyorsabban 60-ig, 5,917 ezred alatt. Az első kanyar kombinációból sokkal egyenletesebben gyorsít ki, mint Jani. Az egyenest Jánosunk kezdi jobban és nagyobb tempóval, de egy balszerencsés váltás miatt visszalassul, így Csabi a nagyobb sebesség 91,29 km/h-val. A sikán utáni Balos Jani szűkebben veszi, és ezzel hoz egy kicsit a hátrányán, majd a célegyenesre való kigyorsítása is jobb, de Csabival ellentétben felvált, így veszít. A maximális gyorsulásunk 0,48 G, a lassulás pedig 0,58 G. Jani görbéi egyértelműen mutatják, hogy nem tudott megbarátkozni a Sárád váltójával. Csabi valószínűleg szerette volna, hogyha öcsém ezek után is be tud járni majd a szerkesztőségbe, ezért elóvatoskodta a rajtot, hogy kímélje a kuplungot, és már 40 km/h-nál váltott egy kettest, míg Jani 51-ig húzatja az applaust. Így természetesen Janié a gyorsabb 0-60-as gyorsulásunk 4,996 ezred másodperccel. Érdekes módon mégis Csabinál mér a telemetria nagyobb gyorsulást, ez valószínűleg az indulás pillanata, ami 0,54 G. Az első kanyaroktól kezdve látszik, hogy Jani nem vette félváról a feladatot, szinte minden kanyarban ővé a jobb kanyarsebesség. Az egyenesen Jani csaknem 10 km/h-val megy gyorsabban, mint Csabi, így övé a maximális sebességünk 97,52 km/h-val. A sikánból Jani olyan agresszíven jön ki, hogy az oldalgyorsulás 1 század hiány eléri az 1 G-t. Ez több, mint a maximális oldalgyorsulás, például amit egy 1.6-os Suzuki Swift Sport produkált. Hát ez volt akkor a japán világ abból az időből, amikor a Tavria és a Samara volt Oroszországban. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, kövessetek bennünket Instán, Facebookon és itt a YouTube-on is. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.